Sziasztok, gyerekek! Tudtad, hogy a traktorral nagyon sokféle munkát el lehet végezni? Ebben a videóban bemutatom nektek, milyen sokoldalak tudnak lenni ezek a mezőgazdasági gépek. Szántás. A traktor ekével felszántja a földet, hogy a magvak puha talajba kerüljenek. Vetés vetőgéppel. Most a traktor elveti a magvakat. Hamarosan kis növények bújnak elő a földből. Aratás. A hatalmas kombájn levágja a búzát. A traktor pótkocsia is megtelik aranysárga szemekkel. Bálázás. Ez a gép összegyűjti a szalmát, és nagy bálákat készít belőle. Nézd! Vannak kerek vagy szögletes formájúak. Kaszálás, fűnyírás. A traktor levágja a magas füvet. Ebből aztán az állatoknak finom takarmány lesz. Szállítás pótkocsival. Mivel a traktorok nagyon erősek, így a termények szállítására is ezeket használják a gazdaságokban. Boronálás. A boronát a traktor mögé csatlakoztatják, hogy kisimítsa a talajt. Így lesz szép, egyenletes a föld a növényeknek. Trágyaszórás. A traktor trágyát szór a földre. Ettől a növények erősek és egészségesek lesznek. Permetezés. A permet segít, hogy a növények ne kapják el a betegségeket és egészségesen fejlődjenek. Betakarítás. Miután növények megnőnek, termést hoznak, például répát, burgonyát, búzát. Ezeket traktorok és kombájnok segítségével takarítják be. Traktorok az erdőben. A traktorok az erdőben is nagyon hasznosak tudnak lenni.
Mint látjátok, segítenek a favágóknak a nehéz munkákban. Téli munka. A traktorra hótoló lapátot csatlakoztatnak és eltolják a havat. Így az utak tiszták és biztonságosak lesznek. Traktor és az állatok. A farmokon is a traktorokkal dolgoznak. Sok feladatuk van, egyik ilyen a tehenek etetése. Éjszakai munka. A gépek fényszórói világítanak, így a gazdák este is tudnak dolgozni a földeken. Régi veterán traktorok. Ezek a traktorok sok-sok éve segítik a gazdák munkáit. Modern óriás traktor. Ezek a hatalmas traktorok nagyon erősek és modernek. Egyszerre többekét is elbírnak húzni, és akár egy tabletről is lehet őket irányítani. Ilyen változatosak a traktorok, mindegyik más-más munkát végez. Nektek melyik munkagép tetszett a legjobban? Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha videóm tetszett, nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra. Sziasztok!